Sziasztok! Tóth Roland Gábor vagyok, az AI X-Tech GmbH ügyvezető igazgatója Bécsből. A mai nap oktatási jelleggel megmutatom azt részletesen, hogy mi az a Radiant Energy, és hogyan alakul ki a Cold Electricity-ből. Ez az energiatípus 1891 óta ismert, másképpen működik, mint az elektromos áram, mert valójában elektronok áramlásáról nincsen szó. De mégis elektromos árammá is alakítható oda-vissza. Ez Nikola Teslának a valódi titka. És hogy ezt a titkot megfejtsük, segítségemre lesz a mai napon Master Ivo. 8 évet töltött el azzal, hogy Nikola Teslának a szabadalmait megpróbálja megérteni, és azt, hogy a misztikus, rejtélyes megoldásai, amelyeket egyébként prezentált Tesla New Yorkban, hogyan működtek. 130 év, több mint 130 év telt el, és még mindig nem értjük az alapelveket. Ebben a modern technológiai társadalomban sem. Nekem 4 éven ment el azzal, 4 éven keresztül napi szinten foglalkoztam, aktívan, intenzíven, a hullámgenetika nevű bioinformáció átvitel működésével, vizsgálatával, visszafejtésével. És az az egyértelmű, nyilvánvaló dolog derült ki a számomra, hogy ez az információ átvitel, a módszer mögötte, a mértje, az egyenlő a Radiant Energy-nek a mértjével. Valójában ez a kulcs az ingyen energiához. Ezek az információk, amelyeket elmondok, ezek több különböző forrásból származó nézőpontok összessége. Tehát ezt összesítenem kellett ahhoz. Ebben a videóban el tudjam nektek mondani, hogy mi az, amit megértettünk, és mi az, amit meg szeretnénk értetni másokkal is. Ez az emberiség következő lépése a természet jobb megismerése felé, egy jobban működő, biztonságosabb, gazdaságosabb, társadalmi és energetikai rendszer, mint társadalmi rendszer és mint energetikai rendszer összessége építhető fel ennek a felhasználásával, és ténylegesen jobb, színvonalasabb életet élhetünk, hiszen nem kell azon aggódnunk, hogy az energia az honnan lesz megteremtve, időjárási körülményektől függetlenül, távolságtól függetlenül, technológiai civilizációtól, vagy adott esetben bolygóktól függetlenül. Nagy szavak, de be akarom nektek bizonyítani a mai napon, ebben a videóban, hogy igenis, ez egy valós dolog, és ezek az összefüggések korábban nem azért nem voltak meg, mert elrejtették előlünk, hanem azért, mert amit most el fogok nektek mondani, ennek a lényegét és átláthatóságát talán az emberek 1%-a tudja megérteni és átlátni. Jelentős ez a pillanat mindenképpen, hiszen meg tudom nektek mutatni egyértelműen, be tudom bizonyítani azt, hogy igen, ez egy valós dolog. Az alapoktól fogjuk kezdeni Master Ivo segítségével. Ezen kívül szeretnék egy kis plusz segítséget. Ha van közöttetek nagyon műszaki szempontból érdeklődő, Nikola Teslának az összes szabadalmát áttekintheti a zenpeaktesla.com weboldalon, zenpeaktesla.com weboldalon. Visszaállítottam egy régi weboldalt, Nikola Teslának az összes szabadalma megtalálható a weboldalon, valamint az életrajza. Hát akkor nézzük meg, hogy Master Ivo ezt a történetet hogy vezeti fel, de még a felvezetés előtt meg akarom nektek mutatni, hogy az alapjelenség egyszerűen miért másabb teljesen, mint az elektromos áram. Az elektromos áram körül is ebben a térben jelen van, ebben a téridő
darabban, szegmensben, szeletben jelen van ez az energia, de nem elektromos energia. Viszont az elektromosságra van hatással, és vagy a mágnesességre is van hatással, és vagy a biológiai, kémiai és fizikai folyamatokra is van hatással ez a jelenség. Mindjárt látni fogjuk Master-Evo elemzését. Nagyon remélem, szeretném legalábbis, hogy ezt a jelenséget, ezt a természeti jelenséget az ismeretek birtokában felelősségteljesen használjuk fel. Ez a jelenség rengeteg olyan dolgot okoz, amit korábban nem tudtunk megmagyarázni, és a misztikum, a miszticitás kereteiben lehetett csak besorolni. De van rá egy érthető magyarázat, és ezt az érthető magyarázatot szeretném, hogy átgondoljátok és kipróbáljátok, hogyha tehetitek. A mai naptól megvásárolható lesz egy pici kis készlet, egy nagyon minimális készlet, minimális energiaszintet tud létrehozni, amit meg tudtok vásárolni majd a webshopban. Zen Peak, zárójelben Nikola Tesla titka lesz az eszköznek a neve, ami egypólusú energiaátvitelt hoz létre, egy vezetékes energiaátvitelt hoz létre, ezzel az energiával, ezzel az energetikai rendszerrel, amiről az előadás szól. Egyetlen egy ceruzámról működik az eszköz, és bárki számára biztonságosan, szélesebb tömegek számára is biztonságosan kipróbálható ezeknek a jelenségeknek a miben léte, és egyszerűen akár otthon, házi körülmények között is vizsgálhatóvá teszi ezt a jelenséget, ami az elektrostatikus töltésekre, az elektrostatikus térre nagyon hasonlít, de jelentős eltéréseket lehet megfigyelni. Nagyon messzire fog vezetni ez az elemzés és ez az előadás. Ezért az egyetemeket szeretném megkérni arra, hogy foglalkozzanak ezzel a témával, mert mindenképpen ez az emberiség következő energiaforrása, és következő energiahordozója, bár az energiahordozó nem jó kifejezés, hiszen az energiahordozó az valami teljesen más dolog. Ebből a videóból ki fog derülni, hosszú videó lesz mindenképpen, úgyhogy akit érdekel, kövesse türelemmel, ennyit tudnék neki javasolni, következzenek a kísérletek. A videón egy bekapcsolt oszcilloszkóp látható, 228 millivoltot mutat jelen pillanatban az oszcilloszkóp. Csak egy mérőfej van rá csatlakoztatva. Én jelenleg egy parkettán állok, és zokni van rajtam. A kísérlet szempontjából miért érdekes és lényeges ezt kijelenteni? A mitokondriumok 100 Hz-es frekvenciával működnek, ezt az információt lehet az interneten megtalálni. Viszont ez a 100 Hz abból adódik, hogy a hálózati frekvencia 50 Hz-es, tehát 50-szer változik másodpercenként az iránya hálózati áramnak, ami 240 voltos feszültséget mutat. Tehát 50 Hz a frekvencia. Hogy lehet az, hogy a mitokondriumban egy fél méterre a hálózati áramtól 100 Hz mutatkozik? Ez azért van így, mert a vízben, hogy a vízbe beleütközik, tehát mondjuk elképzelsz egy poharat, abban van víz. Hogy a vízbe ütközik ez a térbeli hullám, térbeli energialökés hullám, visszaverődik, így dupla frekvenciát fog mutatni a jelenség. Ezért 100 Hz a mitokondriumokban a frekvencia, tehát a jelforrástól függ, ha 200 Hz-es lenne a jelforrás, 400 Hz-et mutatna a mitokondriumban történő mérés. Ezek térbeli longitudinális hullámok. Egy pontot elképzelsz a térben, és gömbszerűen árad ki belőle ez a hullám jelenség, és a hullám önmagában nem fizikai közegben halad, hanem az éterben. Még ne kapcsolja a videóelemzést. Ajánlom figyelmetbe, hogyha az éterben nem hiszel, ez nem hit kérdése. A magyarázat, a mélyebb, bővebb magyarázatot a kvantum-plazmoid jelenségben és vagy torziós mező jelenségben fogod megtalálni. Tényekről beszélek, nem képzelgésről. Mint ahogy ez is a tényeket fogja mutatni, és nem a képzelgést. Feszültséget
98 millivoltot mutat az oszcilloszkóp jelen pillanatban, frekvencia 2 Hz alatti. Annyit fogok csinálni, hogy a mérőfejet megfogom, 2 ujjal, csak a végét, és nincs földelve a mérőfej. Az oszcilloszkóp hálózatról működik. Megfogom az oszcilloszkóp mérőfejét, és csak a végét megfogom 2 ujjal. Talán jól látható a videón, remélem, hogy 50 Hz-et mutat. Ezt mondhatnátok, hogy abból adódik, hogy hálózatra van csatlakoztatva a készülék, és a hálózati 50 Hz-et érzékeli valahogy az oszcilloszkóp. A megfejtés helytelen. Nem a hálózati betápból történő 50 Hz-et érzékeli az oszcilloszkóp. Ezek a hullámok térben terjednek. Téridőben. A téridő az alapforrása, nem az anyag. A kábelből térben terjedő jelek áramlanak ki. 50 másodpercenként. Lökés hullámok. Energialökés hullámok. Energia és információ lökés hullámok. A frekvenciája 50 Hz. De ha ezt nem lehetne elhinni, ez ezért történt, nézzük meg még egyszer a kísérletet egy pillanatra. Megérintem az oszcilloszkóp végét, nézzük mekkora feszültséget mutat. 8 voltos feszültséget mutat, igaz? És 50 Hz-et. Most egy olyan kísérletet mutatok be, amit kevesen szoktak kipróbálni, mert gondolom én, hogy nem látják értelmét. Amit itt lent láttok, az egy falba dugott, hosszabbító, 220-240 volt, szigetelt kábel, több amperes áramerősséget elbír, viszont a szigetelés nincsen megsérülve. Ez egy szigetelt hosszabbító. Jelen pillanatban nincsen rajtam cipő. Megnézzük azt, hogy mi történik, hogyha ráállok a kábelre, és közben mérjük a feszültséget és a frekvenciát is. Tehát egyik lábamat rá fogom helyezni, így a kábelre mutatom. Ennyi. Közben megnézzük, hogy mit mutat az oszcilloszkóp, miután a mérőfejet megfogom. Mérőfejhez hozzáértem. Hat voltos feszültséget mutat és 50 Hz-et. Lelépek a vezetékről. Egy voltos, másfél voltos feszültséget mutat. Rálépek a vezetékre. Majdnem 5 voltos feszültséget mutat. Ennyit csinálok csak. Megnézzük mindjárt szigetelt cipőn keresztül. Egy ilyen cipő van rajtam. Rálépek, és megnézzük, hogy mit mutat az oszcilloszkóp mérőfej. Cipőn keresztül 1,6 voltos feszültséget mutat. Lelépek a kábelről. 1,1 voltos feszültséget mutat. A kábel mellett állva. Még egyszer rálépek a kábelre. 1,8 voltos feszültség. Lelépek a kábelről. 1,2 voltos feszültség. Ha távolabb haladok a kábeltől, csökken a feszültség. Elektromágneses jelről, elektromágneses indukcióról szó nem lehet. Töltésvándorlásról szó nem lehet. Ion folyamatokról szó nem lehet. A lökés hullámszerű energia árad ki mindenből, minden elektromos eszközből, amit használunk, legyen ez bármilyen jellegű elektromos eszköz. Azok a lökés hullámok, amelyek kiáramlanak belőle, azok nem elektromos hullámok. Azok energia lökés hullámok. Energia és információ lökés hullámok. Hogyha az 50 Hz-es hálózatnak nem 50 Hz lenne a frekvenciája, hanem mondjuk 300 Hz, 300 kHz, teljesen mindegy, tetszőleges frekvencia, azt a frekvenciát mérnénk a szervezetünkön keresztül. Ha erős a jel,
vízben a frekvencia duplázódik. Nézzük az elemzést. 1891, Nikola Tesla gave a lecture in New York. This essential lecture holds the key to understanding many of his mysterious demonstrations of what he later called radiant energy. He explained and demonstrated in the lecture the disruptive discharge of the capacitor. A disruptive discharge az nem azt jelenti, hogy bomlasztó, hanem azt, hogy a kondenzátorban megjelenő energiát használta fel. A kondenzátorban pedig nem azért jelent meg energia, mert a kondenzátor fegyverzeteit a hagyományos elektromos energiával feltöltötte volna. Folytassuk. Which produced the current impulse. In this video, I will share quotes from the lecture and explain the principles using my VR 3D whiteboard. I will also give a demonstration with an experiment. Hi, my name is Ivo and I've been doing open source research for the past 8 years, sharing the gained insights in the videos on this YouTube channel. So you can all learn and benefit from them for free. My previous video experiment did not produce power. When loaded, the impedance changed and the current dropped, so no real power was available. But Nikola Tesla talks about impedance effects from his disruptive discharge. So this might hold the key to unlocking the electric power that is needed so hard on this beautiful planet. Let's continue to the lecture. Experiments with alternate currents of very high frequency and their application to methods of artificial illumination. Nikola Tesla delivered this lecture before the American Institute of Electrical Engineers at Columbia College, New York, May 20th in 1891. Nikola Teslának ez a kísérlete úgy nézett ki, hogy 2 fémlapot a földre helyezett, egyes elmondások szerint a levegőben volt felfüggesztve, tehát valamihez hozzácsatolva nyilvánvalóan, és a fegyverzetek vagy fémlemezek környékén a levegőben fényhatások voltak megfigyelhetők, nem szikrák, hanem elkezdett világítani a levegő. Ezt a kísérletet azóta senki nem tudta megismételni. A long time ago, 133 years ago, and still we don't get it. So, let me explain a little bit more about this essential lecture about the powerful electrostatic effects which Tesla used to get his magic working. First, the introduction. Nature has stored up in the universe infinite energy. The eternal recipient and transmitter of this infinite energy is the ether. Itt egy pillanatra álljunk meg. 1891-ben az éter az egy elfogadható magyarázat lehetett volna. Manapság az étert nem fogadjuk el. Az éter az egy olyan elképzelés volt, hogy van valamilyen referenciapont, van valamilyen tér, amit nem tudunk érzékelni, valamilyen abszolút nulla vagy negatív tér, tehát valamilyen olyan létezik, amit egyszerűen sehogy nem tudunk érzékelni, és ebben közlekedik ez az energetika. Tehát 1891 még egyszer nem tudták elképzelni, hogy mi lehet az. És pont azért, mert nem tudták elképzelni, és nem tudtak közvetlen bizonyítékot rászerezni, ezért az éter elméletet később elvetették, illetve semmilyen más folyamat nem volt rá bizonyíték, tehát az elektromágneses hullámok nem voltak rá bizonyíték, és az elektromágneses hullámokat az éter nélkül is meg lehet önmagában magyarázni, és ezért nem volt szükség az éter bevezetésére. Viszont most, jelen pillanatban a kvantumfizikusok azon gondolkodnak, tehát az a problémakör felmerült újra, hogy de azért lehet valamilyen tulajdonságú közeg, ami nem anyagi szerkezetű, és ezek a kvantumplazmoidok, amelyek át tudják adni az információt és az energiát is egymás között,
ezek gyűrű alakú szerkezetek, toroid szerkezetek, melyek egymás mellett foglalnak helyet a végtelenben. The recognition of the existence of ether and of the functions it performs is one of the most important results of modern scientific research. The assumption of a medium pervading all space and connecting all gross matter has freed the minds of thinkers of an ever-present doubt. It has been a great step towards the understanding of the forces of nature and their multifold manifestations to our senses. Now, there's a whole part that I'm going to skip through because I want to get to the essential part of this lecture. The lecture deals mostly with the production of light. It's 1891. They are using electricity now, and he has found a way that is very unique, and that is completely vanished from our field of interest, maybe because we don't understand how it worked, but I think he's pretty clear, so I'm going to skip all that stuff about lightning, but it is the way he did it with electrostatic effects. So electrostatic fields, we know them from when we pull our sweater off and you get this crackling noise. That's electrostatic. It can manifest in materials that are isolators, that can be polarized, but also conductors can produce electrostatic fields. Conductors can be polarized very easily and very quickly. And that's exactly what he did. He built up an electrostatic field around a conductor by providing it gradually a very high voltage, which built up that electrostatic field. Nyilván láttátok a kis videómat, hogy egy vezetéken meg tudtam hajtani egy kis ledet, ami a kezemben világított. Tehát magas feszültségre nincsen szükség. Magasabb frekvenciákra viszont igen, mert ezek lökéshullámok. Térben terjedő energia lökéshullámok. Energia és információ lökéshullámok. And then he suddenly discharged that electrostatic voltage through a spark gap. That's the whole principle. And he's explaining it clearly in his lecture. So let me go on. Many have been carried away by the enthusiasm and passion to discover. But in their zeal to reach results, some have been misled. Starting with the idea of producing electromagnetic waves, they turned their attention perhaps too much to the study of electromagnetic effects and neglected the study of electrostatic phenomena. Naturally, nearly every investigator availed himself of an apparatus similar to that used in earlier experiments, but in those forms of apparatus, while the electromagnetic inductive effects are enormous, Igen, minden kutató a mai napig elektromágnesességben gondolkodik. Az elektromágnesességtől nem tud elvonatkoztatni. Nem tud csak elektromos és csak mágneses hatásokat vizsgálni. Azt gondolja, hogy a mágnesesség az feltétlenül minden esetben az elektromosság az a mágnesességgel jár együtt, a mágnesesség pedig az elektromossággal jár együtt. Ez van a képzeletükben, ez van a logikájukban, ez a logika, látni fogjuk, hogy hibás. Electrostatic effects are excessively small. Yep, that's what I'm missing. Now he talks about the Hertz experiments, and those are electromagnetic induction experiments. And he says the static effects may be considerable, but only qualitatively so, not quantitatively, since their rise and fall is sudden, and since their frequency is small. Na az, hogy minek kicsi meg nagy a frekvenciája, az azt jelenti, hogy hányszor változik másodpercenként az időben. Ha egyszer változik, akkor 1 Hz, a hertzféle hullámoknak a frekvenciája 2x2 Hz. Ha 100-szor változik másodpercenként a frekvencia, akkor 100 Hz. A kísérlet, amit én megmutattam nektek korábban, az egy ledes Avramenko plugos kísérlet,
abban 1 MHz-en felüli frekvenciát használtam. 1 MHz-től, 2 MHz-től már világíthatnak ezek a kis ledek. Nem kell hozzá áramerősség, és főleg nem kell hozzá elektromágnesesség. Energialökés hullámok kellnek neki, körülbelül 1 millió, 2 millió, 5 millió, 8 millió vagy 10 millió másodpercenként. De ezt a mai korszerű elektronikák mindenféle probléma nélkül létre tudják hozni. Neither case, therefore, are powerful electrostatic effects perceivable. Basically, he talks about a voltage impulse from a coil. I worked with those for years, and I found out that that's not the way to go if you want electrostatic effects. A voltage impulse from a coil, inductive spike, or often called back EMF. Igen. A back EMF-et a szakemberek nagyon régóta észrevették, hogy a visszafelé egy elektromos töltés jellegű vándorlás, energia, visszafelé ható, jelentős energia indul el bizonyos esetben az áramkörökben, és ezt kivédendő nem használták fel az IMF, a back EMF-nek a jelentőségét, hanem az ebből származó energiát szimplán csak kondenzátorokba tárolták le, és hagyták veszni ezt az energiát. Goes up and down in voltage. And I explained that in another video, that the displacement of energy then goes back and forth. And ebben a videóban látni fogjátok azt, valószínűleg a vége felé, hogy pontosan a Radiant Energy miben tér el a hagyományos statikus energiától, elektromosságtól. Teljesen más a megközelítése az egész témának. Tehát hasonló a jelenség, mint az elektrostatikusság, csak egy olyan elektrostatikusságot képzelj el valahogy, hogyha mondjuk elektrostatikusan feltöltök egy fésűt, és lerakom az asztalra, akkor a mellette lévő, mondjuk nem tudom, fél méteren belül lévő fésűk is elektrostatikussá válnak. Pedig nincs átviteli közeg. Nincs fizikai átviteli közeg. says it won't work that way. Let's continue. When a high-tension induction coil operated by currents alternating only 20,000 times a second has its terminals closed through even a very small jar, and a jar is a capacitor, practically all the energy passes through the dielectric of the jar, which is heated, and the electrostatic effects manifest themselves outwardly only in a very weak degree. Now, I showed you that in my previous video, where I used paper as a dielectric between my capacitor plates, which are coils. And that paper heated up to around 50 degrees Celsius from a high voltage source. So, yeah, there goes my electrostatic effect. And so I already came to the conclusion that that paper isn't going to work. I'm losing my energy there. That's not the way to go. Better is using air. Best, and he talks about it later, is a vacuum. Now, let me remind you that a vacuum is full of ether. Kvantumplazmoid. Kvantumplazmoid. De ez is csak egy nézőpont. Ez is csak egy olyan megközelítés a kvantumplazmoid, amit nem fogadnak elfogadni a kvantumfizikusok, hiszen nincsen még bizonyítva, hogy a kvantumplazmoidok léteznek, mert akkor a teremtővel kéne szembenézniük. Ez a valóság. Ezért nincs. A tudományban ez nem fér bele. A tudományban egy olyan téridő és térelképzelés nem fér bele, egy olyan dimenziós, többdimenziós létezési tér struktúra nem fér bele, ami nem megfogható. És amikor azt mondja Mastarivo, hogy ez a vákuum tele van éterrel, ez azt jelenti, hogy a vákuum, tehát a légritkított tér tele van energiával és információval. Mindig. Milyen vicces, különösnek tartom, hogy az emberiség mindig is kereste az energiát,
mindig elő akarta valamiből állítani az energiát, de az energia az mindig ott volt körülöttünk. And ether is just another word for energy. So the vacuum is not empty, it is full of energy. Next bit. But powerful electrostatic effects are a sine qua non of light production and the lines indicated by theory. And sine qua non means essential. So he says electrostatic effects are essential. Electromagnetic effects are primarily unavailable for the reason that to produce the required effects, we would have to pass current impulses through a conductor. So he talks about using current impulses. Well, I made a video about that. A current impulse is a singular change, a unipolar change in voltage. And when does that happen? It is with the discharge of a capacitor. So current impulses, capacitor discharge, we need a static field, electrostatic field. That means we need a high voltage capacitor. Long transverse waves cannot apparently produce such effects, since excessively small electromagnetic disturbances may pass readily through miles of air. Such dark waves, unless, and that's electromagnetic waves, unless they are of the length of true light waves, cannot, it would seem, excite luminous radiation in a Geissler tube. And the luminous effects which are producible by induction in a tube devoid of electrodes, I am inclined to consider as being of an electrostatic nature. To produce such luminous effects, straight electrostatic thrusts are required. These, whatever be their frequency, may disturb the molecular charges and produce light. Since current impulses of the required frequency cannot pass through a conductor of measurable dimensions, we must work with a gas. And then the production of powerful electrostatic effects becomes an imperative necessity. It's so interesting to me because he says straight electrostatic thrusts are required. Tehát akkor az elektromos töltéssel, az elektronokkal, az energiahullámokkal, valami hasonló dologgal lehet létrehozni gyorsítást, erőt, fizikai erőt lehet kifejteni energiával. An electrostatic thrust. He's talking about electrostatic thrust. Okay. Thrust does remind me of my own experiments with electrostatic thrusts. The field propulsion video shows this effect. And that video also demonstrates that same current impulse, a slow charge of the voltage and a very abrupt sudden discharge of the voltage. And I demonstrated in that video that if a capacitor is used, then that capacitor is set in motion by that powerful discharge, which produces that longitudinal thrust. Itt álljunk egy pillanatra. A longitudinális térbeli energiahullámokat jelen pillanatban a fizika kompletten nem vizsgálja, nem veszi figyelembe. A megemlítése esetén elhatárolódik ettől a ténytől, pedig ahogy látjuk, például tolóerőt is létre tud hozni többek között. I'll include the link in the description below to that video. Okay, we go on. Now it comes. Electrostatic effects being dependent upon the potential and frequency to Potenciától és frekvenciától függenek az elektrostatikusnak nevezett hatások. Mayer, a vízautójával, Stanley Mayerről beszélek, azt fogalmazta meg, hogy potenciál különbség hatására elektromos térben munkát végzünk. Ez egy új fizikai szabálynak a bevezetője kell, hogy legyen.
Choose the most powerful action, it is desirable to increase both as far as practicable. It may be possible to obtain quite fair results by keeping either of these factors small, provided the other is sufficiently great, but we are limited in both directions. So voltage and frequency. It might be thought at first that if the bulb containing the filament or button of refractory material be perfectly well exhausted, that is, as far as it can be done by the use of the best apparatus, the heating would be much less intense. Ezért hívják cold electricity-nek manapság, vagy hideg elektromosságnak ezt a jelenséget, és ennek a tere radiant energy-t hoz létre. And that in a perfect vacuum it could not occur at all. This is not confirmed by my experience. Quite the contrary. The better the vacuum, the more easily the bodies are brought to incandescence. And this result is interesting for many reasons. First, he goes on explaining how it all works, that he uses electrostatic fields and uses these alternating electrostatic fields to speed up the air molecules that bump into the filament and produce the light. Hő kibocsátás nem történik. Pontosan ezért, amit most mondott, ugyanis elektrostatikus jellegű az energia, de lökéshullámokban. Térbeli lökéshullámokban, tehát vannak egy ismétlődése, vannak egy frekvenciája. De nem hertzféle, hanem a lökéshullámoknak a darabszámát kellene időben meghatározni, és a különböző torzulásokat meghatározni, ami pillanatnyilag lehetetlen. Nincsenek rá módszereink. Then he goes on, actually in a vacuum, no air molecules, it is more easily to produce the light. Whoa. Yeah. Okay, next one. The matter in the globe being radiant, the molecules would move in straight lines. He already talks about radiant matter. That's really interesting. Because this is really at the start of his research into radiant energy, and radiant matter is the movement of the matter that is electrostatic. So, and he says the molecules move in straight lines. So that's a longitudinal motion. But he also referred to the vacuum. Then he says, an interesting thought in connection with such a lamp is that in it, electricity and electrical energy apparently must move in the same lines. Longitudinal. Electrostatic lines that change in potential move in longitudinal ways. It's beautiful. Now he starts talking about the disruptive discharge. Such lamps have been operated by me with current impulses of the enormous frequencies obtainable by the disruptive discharge of condensers. So what he says is you need high voltage for an electrostatic inductive. Nem azt mondta, hogy nagy feszültség kell hozzá, hanem azt mondta, hogy nagy frekvencia. Mondjuk Masteribósra lenne jó, hogyha keverni a feszültséget és a frekvenciát. Az egyik az az áramnak a mennyisége, mondjuk azt, a potenciálhoz, tehát a nullához képest, ha létezik, nulla potenciál, tehát a földelés. Ahhoz képest, hogy 1 volt, 2 volt, 100 volt, 1000 volt, ez a feszültség. A frekvencia pedig a változásoknak az idejét mondja meg, hogy hány változás történt másodpercenként. A kettő az nem ugyanaz, ugye azt érezzük. Fact. If you want to go low voltage, it won't work. And what is alacsony feszültségnél pont ezért működik, mert nem volt teljesen figyelmes. Ez a probléma az elektronikával, meg az energetikai rendszerekkel, információs rendszerekkel, hogyha egy picike hibát elkövetsz, akkor úgy bukta az egész, ahogy van, elég csak egy picikét nem figyelni, egy picikét nem koncentrálni.
nagyon erős, koncentrációt igényel összességében ennek a megértése, és nagyon sok dolgot kell összefüggéseiben látnod, értened. Hiszen én is az egyvezetékes energiátvitelt akár 1,5-2 voltos feszültséggel is meg tudom oldani, 3 voltos feszültséggel is, egy póluson, de több megahertzes jelet kell hozzá használnom, ami nem a feszültség, hanem a frekvencia. Well, in the modern terms, high voltage starts at 1000 volts. And in my experience, it starts working around 4000 volts that you will see some effect of it. But actually 20,000 volts, yeah, you're getting electrostatic effects. A videó elején láthattátok, hogy önmagában a 220-as hosszabbítókábelre rálépve, vagy a közelébe menve csak, tehát a közelébe helyezkedtem el, már ott mutatkozott olyan longitudinális energiahullám, feszültség formájában az oszcilloszkópon, ami nem 20.000 voltos feszültségnél következett be. You will notice them. Another few passage further on. If a tube be lighted at some distance from the coil and a plate of hard rubber or other insulating substance be interposed, the tube may be made to go out. So he has a coil with electrostatic effects. He has a bulb that is luminescent from that electrostatic induction, and you put in dielectric material like rubber between it, it diminishes. That would not happen with electromagnetic induction. The interposition of the dielectric in this case only slightly increases the inductive effect, but diminishes considerably the electrification through the air. In all cases then, when we excite luminosity in exhausted tubes by means of such a coil, the effects is due to the rapidly alternating electrostatic potential. And furthermore, it must be attributed to the harmonic alternation produced directly by the machine and not to any superimposed vibration which might be thought to exist. Such superimposed vibrations are impossible when we work with an alternate current machine. Now, what are superimposed vibrations? Such superimposed vibrations are impossible when we work with an alternate current machine. If a spring be gradually tightened and released, it does not perform independent vibrations. So, if you have a spring, you compress it, you release it gradually, and it doesn't perform independent vibrations. For this, a sudden release is necessary. So you compress a string and you let it go. So with the alternate currents from a dynamo machine, electromagnetic induction, the medium is harmonically strained and released. And the medium is the ether, the energy surrounding the experiment, the coils. This giving rise to only one kind of waves, electromagnetic waves. A sudden contact or break or a sudden given way of the dielectric, as in the disruptive discharge of a Leyden jar, are essential for the production of superimposed waves. How clear can he be? Why didn't nobody get this? Or why didn't I why didn't I get this? I've been so many years working at it. It's not electromagnetic at all. You can use it, of course. And probably it is needed. Ahogy mondod, nem elektromágneses. Nincsen benne semmilyen mágneses. A mágnesesség, majd látni fogjuk a később talán, ennek az energiának egy dinamikus, csavart, hullám jellegű változata. Tehát tulajdonképpen ebből az energiából van a mágnesesség is, a statikus mágnesesség is ebből adódik. A statikus mágnesesség is dinamikus. Dinamikus a tere a statikus mágnesességnek is. Amikor beáll egy irányba neked a vaspor, az nem azt jelenti, hogy megállt a tere.
Ez azt jelenti, hogy a vaspor az nem tud tovább rendeződni. De önmagában az a tér, ami a mágnes körül van, az folyamatosan változik. Folyamatosan dinamizmusban van. Ez igaz az elektromágnesekre is, és igaz a hagyományos, statikus, egyszerűnek mondott mágnesekre szintén. For the production of electric power. That's what I'm talking about. But that's what I'm after. To be clear, that's the goal of all my experiments, to find out how to do that and share it with you. So we can all benefit and go to the next level of our world. It's about time, isn't it? 133 years later. Okay, let's continue. By using a powerful, rapidly alternating electrostatic field. So that is not a normal form of resonance. Next page. In such an electrostatic field, interesting phenomena may be observed as... Most tessék kapaszkodni, ezek a jelenségek teljes mértékben hiányoznak a fizika, biológia és a kémia könyvekből szintén, amivel most fogunk találkozni. Especially if the alternations are kept low and the potentials excessively high. In addition to the luminous phenomena mentioned, one may observe that any insulated conductor gives sparks when the hand or another object is approached to it. And Figyeltük? A szigetelésen keresztül, hiába szigetelt, extrém módon akár szigetelt a vezető, a szigetelés is szikrát adhat például, de ez csak egy picike, apró jelenség a sok egyéb közül. Sparks may often be powerful. That's pretty fun to watch, I think. So he has a room with coils and he has induced them with the electrostatic by the disruptive discharge of a high voltage capacitor, single change of voltage, and the coils become electrostatic resonant, let's call it that way, because I'm not sure if it's the longitudinal magnetodielectric mode, but it makes sense. So LMD, and then inside that field, everything becomes electrified from the electrostatic field that is changing rapidly. Ezt láttátok több videómban, hogy a kis Avramenko pluggal hozzáérek a jelforrástól pár centin belül, vagy fél méteren belül bármilyen vezető felülethez, az Avramenko plug azon keresztül világít a kezemben. Teljesen mindegy, hogy én földelve vagyok, vagy nem. Very high voltages he mentions and a low frequency. This is also interesting. It is true, the electrostatic effects diminish nearly with the cube of the distance from the coil, whereas the electromagnetic inductive effects diminish simply by the distance. So this is generally accepted and known. But, he says, when we establish an electrostatic field of force, the condition is very different. For then, instead of the differential effect of both the terminals, we get their conjoined effect. What? Elmagyarázom, hogy miről van szó. Nem látott még ilyen jelenséget Master Evo, úgy tűnik. Én is csak véletlenül vettem észre, amikor a kislányunk és a párom eljöttek megnézni azt, hogy mit művelek itt mégis nagyjából, bekapcsoltam egy kis Tesla tekercset. Az Amazonon lehet vásárolni, egy picit módosítottam rajta, hogy ilyen jellegű energiahullámokat részesítse előnyben, és ezt hozza létre, ne az elektromágneses energiát. A kezemben 2 méterre a jelforrástól világított a picike LED. De 3 méterre már nem. Viszont 3 métert elértem, megfogta a kislányom a kezemet, és újra világított a LED. Tehát az összekapcsolt párok, vagy összekapcsolt felületek, vagy összekapcsolt piezoelektromos, vagy konduktív
Nem tudom, hogyan lehet megfogalmazni, nehéz dolog. Szóval az ilyen jellegű energetikát mutató tárgyak összekapcsolva nagyobb energiát mutatnak, mintha nem lennének összekapcsolva. Ez itt a dolognak a mondandója körülbelül. Static field of force. Okay. He is using that electrostatic induction from the disruptive discharge. So actually he is talking about a dynamic effect, and that cumulative wave, that superimposed wave, is from that single direction discharge. Ez pontosan így van. A Tesla tekercs bármilyen formája, pancake vagy a hagyományos Tesla tekercs, mindegyik formája ezzel a speciális energiával meghajtva már ilyen hullámokat hoz létre, és ezek a megfigyelhető jelenségek minden esetben. Nem csak néha, minden esetben ezek a pontos, precíz, megfigyelhető jelenségek. Ezért ajánlom ezt a videót egyetemek számára megismétlésre, hiszen egy rendkívül olcsó és könnyen bizonyítható kísérletről van szó. Now, it's interesting to think about which polarity to discharge, because we can discharge from positive to zero, or we can discharge from negative voltage to zero. There is a difference there, and he has referred to that. The apparatus must be capable of producing high electrostatic potentials changing in value with extreme rapidity. High frequencies are especially wanted, because then you can keep the potential a little bit more down. 1-2 megahertzes frekvencia az elég lehet, tehát nem kell gigahertzekre gondolni feltétlenül, gigahertzes frekvenciákra, bár azt is érdemes lehet kipróbálni. But still you need high voltages. In the disruptive discharge, we have most generally a fundamental instantaneous variation of comparatively low frequency and a superimposed harmonic vibration, and the laws governing the flow of currents are not the same for both. So what he says is, if you discharge a capacitor in a normal way, not disruptive, then you will have oscillations and you get electromagnetic radiation, the dark energy he talks about. And he says, well, actually, that's not going to work, because you need a disruptive discharge. You need a discharge that is unipolar. So slow charge up and then a fast discharge, but no oscillations. And what then happens is that the electrostatic field surrounding that primary, which has that discharge of voltage, as an energy force field being projected from it, and that provides the accumulative superimposed waves in the secondary. The current impulses may be of any desired frequency. When the currents charging the condensers are of the same direction, so DC, and it is desired that the converted currents should also be of one direction, the resistance of the discharging circuits should, of course, be so chosen that there are no oscillations. He says the resistance of the discharging circuit should, of course, be so chosen that there are no oscillations. That's a bit weird. I came to the conclusion that his discharge circuit, so is the spark gap and the capacitor and the stout copper bar. Here he says, with that hairpin circuit, in operating devices on the above plan, I have observed curious phenomena of impedance, which are of interest. And then finally, but there is a possibility of obtaining energy, not only in the form of light, but motive power and energy of any other form in some more direct way from the medium. And the medium is ether, energy. We are whirling through endless space with an inconceivable speed. All around us, everything is spinning, everything is moving. Everywhere is energy.
there must be some way of availing ourselves of this energy more directly. Then, with the light obtained from the medium, with the power derived from it, with every form of energy obtained without effort from the store, forever inexhaustible, humanity will advance with giant strides. The mere contemplation of these magnificent possibilities expands our minds, strengthens our hopes, and fills our hearts with supreme delight. And that's the conclusion of the lecture of Nikola Tesla in 1891 in Columbia College, New. Tehát Tesla azt mondta, hogy a körülöttünk található energiát, ami mindent felépít, tehát az energia és az információ mindennek az alapja. Ez a két dolog, az energia és az információ. Az energia nyilvánvalóan az időből kap dinamizmus, de ezt most tegyük egy kicsit félre. És mi most mit csinálunk? Az energia, az idő és az információ, ahogy létrehozza az anyagi világnak nevezett valamit, amit mi fel tudunk fogni és tudunk érzékelni, mi ebből a másodlagosan létrehozott izéből, hát nem túl tudományos a megfogalmazás, elnézést, tehát a körülöttünk található, megfigyelhető objektumokból, ami már egy másodlagos dolog. Értjük? Tehát az energiából, információból létrejövő dologból akarunk mi energiát csinálni, és most jelenleg ezt csináljuk. Így működik minden rendszerünk. Kivétel nélkül. Az összes. Nem az elsődleges forrást használjuk, hanem a másodlagosból csináltunk egy harmadlagosat. Ezt nyilvánvalóan tovább is lehetne rontani, hogyha nagyon akarnánk. De Tesla azt mondja, hogy az elménket jobban megmozgatja az, ha az elsődlegessel foglalkozunk. Ráadásul az emberiséget egy teljesen másik valóság, jobb lét, teljesebb élet, tisztább környezet, stb. Felé terelheti az emberiséget az elsődleges forrásnak a megértése és felhasználása. York. For me, it's very clear. He is so clear. It's an electrostatic effect, and it comes from the change in high voltage. Nem voltage. Frekvencia. Frequency, not voltage. High frequency. The voltage more or less doesn't matter. The voltage is 1 volt, 2 volt, 5 volt, 5,000 volt, 50,000 volt, doesn't matter. The voltage is just the amount of the space-time, amount of the space where it's working the radiant energy. If you are using just low voltage but high frequency, you are using in small amount of space, this kind of energy. Szóval, ha magas feszültséget használsz, hogyha magas frekvenciát használsz, és igen, alacsony feszültséget, akkor a kicsi feszültségnél kicsi teret kapsz ebbe, a kicsi térbe tudod használni ezt a radiant energy-t. Hogyha nagyobb feszültséget használsz, nagyobb térben tudod használni a radiant energy-t, de minden esetben működik. A frekvencia váltja ki azt a hatást, hogy milyen jellegű az energia, amit használsz. Tehát nem kimondottan egy elektromos energiáról van szó, mert több típusa létezhet. The primary, and the change in voltage is unipolar. It's a current impulse, not the voltage impulse that I used so long. Igen. Áram erősség impulzusról van szó, és nem feszültség impulzusról. Pontosan most erről beszéltem az előbb. Tehát a feszültség az csak egy potenciál eltérés. Nem potenciál eltérés impulzust kell adni, hanem energia impulzust kell adni, energia mennyiségi, kvantitatív, vagy hogyan mondják, kvantitatív, ha jól emlékszem. Magyarul, hogy valahogy így. Mennyiségi? Mennyiségi energiaimpulzust kell adni. Ha mennyiségi energiaimpulzust adsz, akkor a térbeli lökéshullám létrejön.
Ha potenciál különbség impulzust használsz, akkor is létrejön, csak nagyon-nagyon picike minimális mennyiségben, és ahogy Master Ivo is mondja, feszültségimpulzusokat használ az emberiség 99,99%-a, mert valahogy ragaszkodunk a elnézést dogmákhoz. Yeah, I had to learn. Well, there it is. I hope you read it, and I hope you will enjoy what you read and use it to your benefit. I will. Úgy legyen. Now let's jump into VR and let me explain to you how these concepts work with the electrostatic field. This red part here is a conductor, most következik a and valós I've magyarázat. connected it to a 20 positive kV a példa. 20,000 volts 20 DC. kV What feszültségről this van will szó. do is create these electrostatic lines of force. They connect this conductor to the surroundings with an electrostatic field. You can see this as a polarization of the ether. Tehát azt mondja, hogy az elektromos mező ilyen formája az az éternek a polarizációja. Én inkább úgy mondanám, hogy ez a kvantumplazmoidokon keresztül történő energia átvitel polarizációja. Tehát ez annyira bonyolult ez az egész már itt. Ez az egyszerű ábra, amit itt látsz. Ennek az átgondolása, hogy miért működik és hogyan, lehet, hogy teljes mértékben átlátni. Hát lehet, hogy több főiskolát vagy egyetemet igényel. Tehát elképzelhető, hogy az embereknek a nagy része ezt nem fogja átlátni, nem fogja megérteni, mert az az ismeretanyag, ami rendelkezésünkre áll jelen pillanatban, ennek a megértéséhez nagyon kevés. These lines are perpendicular to the conductor. So this is the static dielectric field. If I now connect that conductor and source of that positive 20,000 volts to a high voltage capacitor, so I connect the line to this plate, and let's assume that this plate is earth grounded. Then these lines of force, this electrostatic field becomes dynamic. It becomes a displacement current. And these lines, the electrostatic field, will move along that line into that capacitor. So it now starts to move transverse because the field line is in that direction, but it moves sidewards. And it moves sidewards into this capacitor, and it moves in a transverse manner. So now we have a situation that here is the same 20 kilovolts as is on that conductor over here. So there is still an electrostatic field around the conductor, but now it also charged up that capacitor. So this is the positive plate, and this is the earth-grounded plate. Tehát van egy vezetőnk, ami 20 kV-os feszültséggel fel van töltve. Mellé elhelyezzük egy kondenzátort, amit földelünk, tehát csak a negatív oldal van a földhöz csatlakoztatva. A kondenzátor a levegőben lóg, nincs semmi a máshoz csatlakoztatva. A kondenzátor teljes mértékben, rendkívül gyorsan feltöltődik, és megkapja a teljes mennyiségű energiáját. So that 20 kV source provided that electrostatic energy, that high voltage, and it moved sideways around. Tehát a vezető körül jön létre egy energiatér, és a vezetőre merőlegesen, tehát merőlegesen vagy párhuzamosan térben azt így nehéz, de a vezetőből lökés hullámok indulnak ki, energialökés hullámok. The conductor into the capacitor. Now we can repeat that same thing if we, for instance, remove that 20 kilovolt source and connect here a coil to ground. Then basically we have a shortcut. Azt mondja, hogy ha egy tekercset csatlakoztatunk hozzá, amit földelünk, akkor valójában egy földelési rövidzárat, vagy mondhatni, hogy
földhurkot hozunk létre. Ez egy nagyon rossz ötlet egyébként, majd mindjárt látni fogjuk. To this plate through that coil. So that electrostatic field, which has a 20,000 volt potential difference between the plates, is now shorted out through that coil. So again, these electrostatic lines of force will move first through this coil. And by doing so, they will take along with it volumes of ether. That is how J.J. Thomson described this in his Electricity and Matter book. And it's all based on Faraday's theory. So these lines... Igen, tehát ez így, amit elmesélt, ez Faradaynek az ötlete nyomán készült, csak látni fogjuk, hogy Faraday egy-két dologgal sajnos nem számolt. of force take with them a volume of ether that is being displaced. And because it's swirling through this coil to ground, this coil will then produce a magnetic field around it, which basically is a swirling volume of ether. Tehát látjuk, hogy az éter, vagy bárminek is nevezzük, ami subspace, az mi? Tér mögötti, szubtéri magyarul. Tehát nem ennek a dimenziónak, nem ennek a realitásnak, nem ennek a fizikainak tűnő valaminek a része, hanem a mögötte lévő szabályrendszerekben működő valamiről van szó, az az éter, vagy így lehet elképzelni, nehéz. Mert aki teljes mértékben ez a fizikai realitáshoz ragaszkodik, amit nem lehet hibának tekinteni egyébként, mert elsőnek az ember ezzel találkozik és ezt érti meg, és ezzel találkozik napi szinten, őnekik ezt az éteres történetet nehéz, iszonyatosan nehéz lesz megérteni és átlátni. Őneki azt tudom mondani, hogy szubtér. Tehát egy tér mögötti másik tér. Ha úgy tetszik, másik dimenzió, másik fizikai dimenzió, csak fizikai realitásban tudsz gondolkodni, legyen másik fizikai dimenzió. Ebben jelenik meg az éter, ami örvénylik a vezető körül, a tekercs körül, ebben az esetben, amit most Mastarivó tárgyal. Now what Tesla did was not make a magnetic field in his primary. He didn't use the magnetic field. He used the electrostatic field to this. Tehát Tesla semmiféle tekercseket nem használt. Vagy ha mégis, azt is csak elektrostatikusan töltötte fel, tehát a zenpeaktesla.com weboldalt, amit visszaállítottam, az egy javaslom, mert az összes szabadalmát Teslának megtaláljátok a leírásokkal együtt, és látszik, hogy ezt a jellegű energiát használta, és nem elektromágneses energiát használt a szabadalmai jelentős részében. Charge everything. So back to this situation, we have a high voltage source and the capacitor is charged and we have that single turn primary here. It isn't even a primary, but let's just take this rod as an example. If we now connect it to ground again, but this time not through a coil, so no inductance, then that 20,000 volt is suddenly discharged. And you would think that they would move sideways again, but it doesn't do that. This time, because the discharge is so rapidly and so fast, it is discharging in the direction of these lines of force, and it creates a longitudinal pressure field. So it expands from all the directions in case of a positive 20 kV. If this was a negative 20 kV, then the discharge would go in the other direction. Then the longitudinal field would be an implosion field into the conductor. So then the field around it collapses inward. And that is if this is negative. So you have a volume of ether that is polarized, that is connected to that conductor. And if it is discharged through a non-inductive path, so not a coil, then you get a sudden change in the electrostatic field that moves along the direction of those
field lines, of those electrostatic lines of force, inwards or outwards depending on the polarity. And it creates a expanding field of force or a contracting field of force, an implosion or an explosion of energy. And it is perpendicular to the conductor. Így van, de az éterben történik ez a változás, a téridő rendszerben történik ez a változás, szubatomi szinten, tehát kvantum szinten történik ez az óriási változás, nem a levegő molekulák önmagában adják át ezt az energiát, nem önmagában az anyagnak a szerkezete adja át ezt az energiát, hiszen például különböző vákuumcsövekben, neoncsőben, vagy egyéb légritkított csövekben is működik ez a jelenség, megfigyelhető, tapasztalható. The coil and the electrostatic energy which is built up around that coil is not moving sideways anymore, transverse, but with the longitudinal static mode, it moves outwards and inwards depending on the polarity change of the voltage. When it goes from positive to negative, it goes outwards. And when it goes from negative to 0 or positive, it goes inwards, like so. 20,000 volts is a lot of volts. This means you will have to work with spark gap. And Tesla was very clear, you need a quenched spark gap so that it doesn't oscillate on the primary. You want a single buildup of voltage and a fast discharge, like so. If you have the axis here, then the voltage this way, positive, will slowly build up into the capacitor and then fast discharge without change of polarity. So 0 and positive voltage and time. Én négyszögjelet használtam, négyszögjellel is ugyanúgy működik a jelenség, fűrészjellel is valamennyire működik, színuszjellel is működik, tehát többféle jelalkot kipróbálhatunk ennek a létrehozására és meghajtására. Kísérletezni kell. Tehát nincsen bevett módszer erre az energetikai rendszerre, mert 1891 óta senki nem vette komolyan. Also do this in a negative sense, then you have negative voltage in the time axis. A negative voltage builds up, then it is suddenly discharged back to 0. And this quick discharge causes that electrostatic movement to be longitudinal, so perpendicular to the conductor. Now we're going to take a look at the electrostatic resonant mode. Red again is a piece of the conductor of the resonant coil. And green is the electrostatic field. Tehát megvásárolható lesz már ettől a héttől egy olyan kis készlet, hogy ceruzelemmel, 1,5 voltos ceruzelemről ezt a jelenséget ki tudjátok próbálni. Meg tudtok győződni a valódiságáról, egyetemek tudnak vele kísérletezni piciben, tudják tovább skálázni, ha megértették az alapelveket, és tekercset nem mellékelek hozzá, ez egy áramkör lesz, egy nyomtatott áramkör, 3 vezetékkel és egy Avramenko plugot mellékelek hozzá. Az Avramenko plug szolgál kicsatoló áramkörként. Ebben a térben az Avramenko plug újra elektromos energiára alakítja át az energialökés hullámokat. Az energialökés hullámok alapvetően nem elektromos természetűek. Resonant. So in this phase of the resonant mode, the electrostatic is maximum. We have pure voltage and the electrostatic field has been built up around the conductor, which is a polarized ether field. Now, with transverse electromagnetic resonance, these field lines move sideways. And when moving sideways, they drag along ether. And this ether is then moving in a vortex. And that vortex becomes stronger and bigger and
larger in volume. A vortex mezőket és a vortex hullámokat milyen kontextusban, milyen megfigyelési szempontból, milyen szemszögből, honnan hallottátok eddig? A torziós mezőkhöz és a kvantumplazmoidokhoz lehet egyértelműen kötni a jelenséget. And this swirling vortex is the magnetic field. Let me draw it in. So the static field moves sideways, can move both directions depending on the polarity of the transformation. And then the ether is swirling around it like so. And that is the magnetic field that is being built up. Then the electrostatic lines of force diminish in their amplitude, in their volume, in their power, in their energy, and completely transform into the magnetic field. Tehát amit most láttok, ez a hagyományos elektrostatikus mező által generált mágneses tér. A Radiant Energy által generált tér viszont máshogy néz ki. Mindjárt látni fogjuk. Is that swirling volume of ether. So that is the traditional resonant mode which we can observe with the normal Tesla coils of today. But Tesla did it differently, as I explained. He used electrostatic induction, creating an electrostatic resonant mode. This electrostatic resonant mode has no magnetic field and no transverse movement of the electrostatic field. Tehát nincs mágneses mező, mágneses tér ebben a verzióban, ebben az energetikai rendszerben nincs mágneses tér jelen semmilyen formában. Instead, the electrostatic field moves out of the conductor. Legalábbis olyan formában nem, ahogy azt eddig megfigyeltük. Folytassuk a videót. Or into the conductor. So it changes amplitude again, but it does this in a stationary electrostatic position. So this means that the force field now is expanding or contracting, like an explosion or an implosion. This creates a different rotation of the, I want to say magnetic field, but this time it is not a magnetic field as there is no swirling action. What now happens is different, and I can best explain it by looking at a donut. Fánkkal. Kisfaludy György almával, én toroidokkal. Az oroszok torziós mezőkkel, tehát toroidokkal szintén, ami egy félfordulatot tartalmaz. Mindenki ugyanoda lyukad ki, a kvantumfizikusok kvantumplazmoidokkal, ezeknek a kinézete szintén toroid. Vagy alma, vagy ugye a torziós mező. Okay, here we have a torus, a ring toroid, a donut. So it has a hole in the center and it's a circular shape. Now, this is a representation of a flow direction of the ether. So here we have a ring vortex. When it is magnetic, these energy flows around that ring vortex in a certain manner which is under an angle, like this. So the diameter of the ring is like so, but it doesn't move in this way. It moves a little bit under an angle. And that is the magnetic field. And this creates that twisting because it is twisted in its nature, because it's everywhere moving inwards like so. So you have an influx of energy that is circulating around. So this would be a north pole and that would be a south pole, depending on the flow direction. And this is due to that electrostatic field
moving sideways. That causes that angle of the magnetic field moving over it. So if we now have a movement which is stationary, then the energy moves in the circular manner, which is just closed loop around that toroid. And then you have a different energy flow. Tehát ebben az esetben, amikor a radiant energy-ről beszélgethetünk, vagy cold electricity-ről, cold electricity-nek a kisugárzott energiájáról, vagy létrehozott, vagy manifestált energiájáról, ahogy tetszik, nincs jelen mágneses hatás, mert ahogy itt a videón is látszik, ezek gyűrű formában rendeződnek, és zárt kört, zárt gyűrűt alkotnak, és a kvantumplazmoid vagy torziós mező egységnyi definíciója, tehát az egységnyi megfigyelt állapota, ami mondjuk ez egy fánk-ban cirkulálnak. Ez a mágnesesség, ahogy itt kinéz. Ebben az esetben. Ez egy speciális eset. Elképzelhető, hogy sokkal több eset figyelhető meg és fordulhat elő, nem csak 2. Mi eddig csak egyetlen egyet ismertünk, és ez a mágnesesség. Ez a második, ami nem mágnesesség. Ez valami más dolog. És ennél sokkal több lehetőségünk van. Closed loop, as I said. Oh, sorry, those arrows are wrong. So I draw an arrow here. The energy is now moving inwards like so. The fact is that the electrostatic lines now build up in amplitude and diminish in amplitude. And when it diminishes in amplitude, it creates this ring vortex. So you could say the conductor is here in the middle, and the electrostatic lines of force would be perpendicular, like so. And these thus do not move up and down, but only extend and contract on the same position. And this is what Tesla called a stationary resonant mode. So stationary waves are like this, while if it is not stationary, if these electrostatic lines move along that conductor, then this will not be a closed-looped field which is built up. Then it becomes at an angle around that ring toroid. And then it is magnetic because now it is moving the energy. It is swirling around, and that movement is from the movement of the electrostatic lines of force which drag along the ether. So to be clear, these grow and diminish in size, and this also grows and diminishes in size. When this field is completely zero, then the electrostatic field is at its maximum, then it's completely polarized. And when this electrostatic field is completely diminished, then this ring vortex field, which moves circular on itself, is maximized. So if you have a coil in an electrostatic resonant mode, you have that ring toroid field, and you have the stationary movement of that electrostatic field. This will have a very high resonant frequency. You can put a capacitor over that coil and tune it down in resonance. This will also cause it to reduce in voltage and increase in current, but it changes the frequency. And by changing the frequency, this electrostatic mode won't be able to happen anymore. When the frequency is dropped, then the movement becomes transverse again until you reach the perfect harmonic of that electrostatic resonant mode, of that frequency, which was happening without that capacitor. So when you add a capacitor, you will have to take care of those leads that they are already present in that electrostatic mode, because they will be part of that resonant mode. And then when you tune that capacitor, you need
to tune it to a frequency which is a subharmonic of that resonant frequency. And then the electrostatic field can be moving longitudinal again without having that transverse motion, so that again you get this ring vortex. If you do not tune it correctly, then this won't form, but the transverse movement will again create that swirling magnetic field again, which has different properties. So tuning is very critical. First, you need to know what is the base frequency of that electrostatic resonance caused by the disruptive discharge. And then when you know that frequency, you can add capacitance and tune the system to a lower frequency. At the same time, that electrostatic field will diminish due to the increased capacitance. You still need that electrostatic field. Okay, I got this setup here that I want to show you. Ez egy túl bonyolított áramköri rajz. Nem tudom, hogy Master Ivo igazából miért ezt részesítette előnyben. Valójában a Cold Electricity legegyszerűbb áramköri rajzát keressétek meg az interneten, az lesz a helyes válasz a kérdésekre. És a Cold Electricity-nek egy nagyobb energetikai verziója hozza létre aztán a Radiant Energy, tehát ezt a sugárzónak mondható energiát, ami terhelhető, tehát a forrásra, a generátorra nincsen közvetlenül hatással akkor, hogyha nem vezetékeken keresztül használjuk, hanem vezeték nélkül. Vezeték nélkül terhelhető az egész rendszer. Az ingyenesnek mondható energiát ez biztosíthatja, ha a készüléket stabilan építjük meg, megfelelő energetikára paraméterezve. It's a 12 volt battery right here, which powers this ZVS driver. And this ZVS drives this flyback transformer. A ZVS driver, a ZVS az egy zero voltage driver, tehát a neve is mutatja, hogy feszültség, töltés, mozgás, ilyesmi, tehát töltés, mozgás nem történik benne a ZVS driverbe. Az eredeti verzióban. Ebben, amit ő kipróbál, nem tudom, nem ismerem. A flyback pedig a back EMF-et erősíti. Tehát a flyback transformer, ez egy olyan transformátor, ami ugye mondtam a videó elején, hogy a visszaáramló energia, ami létrejön, az nincs felhasználva. Ez pont azt erősíti. Tehát igazából ennyi ez a kapcsolás. De még egyszer mondom, ez nem az alapverzió, nem a legegyszerűbb verzió, és nem a legkönnyebben megépíthető verzió, viszont ez is működik. So this makes DC high voltage, and I connected the negative side up to this capacitor and the positive side to the other side of the capacitor, which are two 500 picofarad capacitors, which are rated for around 15 kilovolts, I believe. So together they can handle 30 kilovolts. Here's a little fan that's connected to the battery, and then here is the spark gap. Spark gap now is around 5 millimeters wide, so it can generate a lot of voltage. Basically 3 kilovolt per millimeter, so 5 millimeters would be 15 kilovolts, but that's a rough guessing. Now here I've got a grounded coil. Let me put a safety clip on this. So I've got this copper rod, and that is where I discharge through. So the positive side of the capacitor is at this time earth grounded. So the negative side charges up with negative voltage, and it passes through this copper rod to the spark gap, which is then on the other side grounded. So the capacitor discharges through the rod to ground. So we have a negative voltage that is built up by the flyback into the capacitor bank, and when the spark gap triggers it, it discharges suddenly within around 40 nanoseconds. Now around this I have a tube, it's a coil, and I've grounded it on one side. So basically this is another capacitor, because this will be charged up negative to negative 15 kilovolts in theory, and this will be earth grounded. Now the other side of that coil is probed by the blue lead. It's a high voltage probe. And then I've got an orange
high voltage probe here, which is loose coupled. It is not touching the metal, but it's nearby, and thereby it will sense the fields that are being presented as an electrostatic field that is being built up and discharged. Now, this is a DC discharge, and these discharges are extremely noisy. I've got a scope over here. I'm gonna set it to auto trigger, and let's just run it. Prepare for the noise. Oh, let's first take off the safety. That's a good one. Everything's safe. Yeah, I believe so. Here we go. Really, that noise, it's deafening. And actually, I've got earmuffs for that. And I didn't put them on because I also wanted to experience that noise. Yeah, that's a good one. All right. One more time. Here we go. Yes. That's a good recording. Okay, I'm going to show you the scope shot, and we'll be able to zoom into that. Okay, here we've got the scope shot. As you can see, the orange is the trigger signal, and the blue is the coil. So directly probed on a coil. I'm going to zoom in, and first we'll take a look at those orange ones. So this is loose probe. The voltage isn't correct, because if I would grab that, I would probably measure something like 12 to 15 kilovolts. Now remember that this is the discharge. So let me zoom in a little bit further. So here is the discharge, and then it starts charging up to a negative voltage again. So I've got a slow charge to negative voltage, which is then abruptly discharged, and it's really quickly. Let's zoom into that discharge. Let's see how quick that is, because it's really quick. So here you can see the scale. I've got 80 nanoseconds per division. So this is 80 nanoseconds, and the discharge takes place in, well, less than 80 nanoseconds. It starts oscillating then, so there will be a little bit of overshoot. So actually, I would say the average is around here, which is 40 to 50 nanoseconds discharge. And that is that 12 to 15 kilovolts. So that is a massive dV/dt. Very strong. Now let's take a look at the blue signal. The blue signal is the probe coil. Na ezt nézzétek meg. A vezeték nélküli tekercs. A vezeték nélküli érintkező, bocsánat, nem tekercs, semmilyen tekercs, nincs egy probe, egy mérőfej. Ez érdekes lesz. Very high in frequency. Let's zoom out a little bit and look at that signal. That's a little bit weird to me. Azt mondja, egy picit furcsa ez neki. Hát azt hiszem, hogy enyhén fogalmazott egy picit, hogy ez furcsa. So you've got a ring that dies off, and that is to be expected. But there's something strange about this. Let me turn off the orange and let's center this one, and maybe we can scale it a bit. So in the start, we have a negative to zero discharge, and this also goes from zero to positive. Szóval ez az az energia, ami vezeték nélkül mérhető egy végülis érintkezőn, egy fém felületen. És ez azért érdekes, mert ez egy impulzus. Ez csak egyetlen egy impulzus, ahogy működik, ahogy a szerkezete működik, ahogy az energiát átadja a vezetéknek, ahogy aztán elektromos energiává alakul ez a lökés hullámszerű energiaimpulzus. Az az érdekes, hogy amit láttok, ez a vonal, ez ugye 0 voltnál kezdődik. És elmegy 600 voltig. Na de, 600 volt után a túloldalra is átmegy 400 voltig. Aztán fölmegy 900 voltra. Tehát egy impulzust adtunk csak. Kérdés az, hogy 600 voltból aztán hogyan lesz 900 volt? Utána pedig negatív 1 kilovolton túl is megy. Tehát egy nagyobb energiát mutat, nagyobb energia mennyiséget ad át, mint amekkora volt a bemeneti energia. Nagyobb lökés hullámot hoz létre. Nagyobb az energia mennyisége. Nagyobb az ereje.
így is fogalmazhatnék, és hogy látjuk, nem lineáris, tehát nem úgy következik, hogy kicsi, nagy, nagyobb, még nagyobb, vagy nagy, kicsi, kisebb, még kisebb, nem egy ilyen 1, 2, 3, 4, 5, nem egy ilyen lineáris rendszert mutat, hanem egy nem lineáris hatást mutat. A jelenlegi ismereteink szerint nem lineáris hatást pedig csak a kvantumfizikai rendszerek mutatnak. Én ezzel a jelenséggel, a radiant energy-vel, és ezekkel a lökés hullámokkal, vagy time energy, időenergiával bizonyítottnak tekinteném a kvantum plazmoid jelenséget is. És így a világunk működése már jobban megmagyarázhatóvá válna, és nem keresgélnénk folyamatosan, hogy de hát hol van az energia. That is the same polarity. That's all good. But the weird thing is, it then goes down, becomes less negative. It goes up, it becomes more. And it goes down and it goes even more. Let me scale that back. You see how that rings? Let me zoom in a little bit more to that front of that oscillation. So here we start. We go up, we go down, we go up higher, we go down higher. So actually we have a ring up. That's strange. Why is it ringing up? It should be ringing down. It should get its maximum amplitude from that shock and then ring down, but it doesn't. It rings up. Then it's not sure what it's going to do, but then it decides, yeah, I'm definitely going to ring down, and it's ringing down. And then the frequency changes, at least, because in that period here, I can't see that high frequency oscillation anymore. It starts out with a third harmonic, and then it goes 3 octaves down. It slowly transforms into a slower vibration. That slower vibration dies off. I'm gonna look for a different discharge. Maybe there's one that rings a little bit better. So I've got it zoomed in now. And again, you can see that the oscillations start out really quickly and then become a lower frequency somehow. And then they die off at a higher frequency again. So there is this weird transformation of very high third octave of that 8 megacycles, and then it goes to the becomes faster again. It's so weird to me. Now let's put in that orange signal again. So here you can see what is actually happening together. That discharge happens, and the ringing of the coil is even quicker than the discharge. That is weird. It's a higher harmonic that is responding. The coil responds with a higher harmonic. Very, very interesting this. Conclusion. Tesla was clear. Tehát még egyszer, nagyobb frekvencia és több felharmonikus van jelen, mint önmagában, amire a tekercs képes lenne, mint amire fizikailag az anyag képes lenne. Több energia, több felharmonikus, nagyobb lökés hullám jön vissza a mérőfejem. It was not an electromagnetic effect. Instead, he used powerful electrostatic effects. The slow transverse buildup of the high voltage electrostatic field, which then was suddenly and very quickly discharged without polarity reversal, caused a longitudinal shock wave, which he later called radiant energy. This caused a resonant mode in the secondary that was electrostatic in nature, but it was a dynamic form of electrostatic resonance. This also produces higher harmonics and impedance effects. You can now join as a member on my YouTube channel. I intend to produce member-only educational videos to help you start with your own research. The first video will be a summary lecture of the essential topics which I've mastered in the past 8 years of my research. So join now.
You can also support my research by donating to my PayPal, which is listed below, or you can scan this QR code. Thank you for watching, and see you next time. Tóth Roland Gábor vagyok, az AI-XTEC GmbH ügyvezető igazgatója Bécsben, és ezek a jelenségek, a torziós mező, Nikola Teslának a Radiant Energy-je, vagy Cold Electricity juttatnak minket hozzá azokhoz a lehetőségekhez, amely által az emberiség egy újabb aranykorba léphet. Köszönjük mindazoknak az embereknek, akik támogattak minket eddig, és azoknak, akik már nem lehetnek közöttünk ezen az úton, mert a tudományba álcázott féligasságok és az érdekcsoportok nyomása miatt ezek a technológiák az életünkben eddig nem jelenhettek meg, de mi azon vagyunk, hogy a Zenpeak márkanevet tovább vigyük. Ez egy jel. A Zen az egy egyensúlyi állapot, a Peak az egy jel. Ez egy olyan jel, amit mindenképpen észre kell venni, és követni kell azért, hogy az emberiség egy újabb, csodás korszakot érhessen el. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok!